Ön szerint miért van szükség arra, hogy 15-ről 30 évre megemelik a paksi szerződések titkosítását? Így szól a törvény. De hát ezt a törvényt önök hozták. Hát még igen, most módosítást kell benyújtani, ha változtatni akar az ellenzék. Miért nem kezdeményezik önök? Hát ez egy jó kérdés. 15-ről 30 évre felemelik a paksi szerződések titkosítását, de vajon miért van erre szükség? Erről kérdeztünk kormánypárti képviselőket, és megdöbbentő válaszokat kaptunk. Miért akarják 30 évre titkosítani a paksi szerződést? Hú, hát én erre nem tudok válaszolni. Gondolom államérdekből. De biztos megvan az indoka. Biztos adnak erre valamilyen választ. De hamarosan megszavazzák, vagy hát meg kell, hogy szavazzák. Így van, ez a kormányzati álláspont, és természetesen frakciótagként ezt támogatni fogom. Nem gyerekjáték egy atomerő. Valóban. Találkoztunk olyan képviselővel, aki majd holnapra eldönti, mi lesz a véleménye. Holnap már elvileg szavaznak. Hát még holnapig sok idő van, hogy gondolkodjam rajta. És van, aki szerint nem is fontos ez az egész. Itt fontos kérdésről De van ez szó. nem fontos kérdés, mert nem tudok válaszolni. A kedvenc válaszunk az volt, aki szerint nem is 30 évről van szó, hanem sokkal többről. Most elárulom, hogy ez nem 30 év lesz, hanem amíg az atomerőmű működik, az ugyanúgy, mint a világon mindenhol, ezeket az információkat nemzetbiztonsági okokból sem Magyarországon, sem máshol nem fogják kiadni. Magyar adófizetők pénzéről van szó egyébként, tehát hogy nem üzleti titkokra kíváncsi senki, hanem konkrétan arra, hogy mondjuk a költségvetésből mennyi pénz megy rá. Tehát ezek olyan dolgok, amik nagyon alapvetően meghatározzák majd azt, hogy például mennyi lesz az áramár, az, hogy az emberek fogják kifizetni. Természetesen így van. Azt gondolom, hogy az áramnak az alacsony ára lesz ezáltal biztosítva. A jogszabály az csak két esetben teszi lehetővé a titkosítást. Egyrészt nemzetbiztonsági okból bizonyos adatok egy adatkör tekintetében, és vannak olyan szerzőjogi kérdések, ami természetes, hogy ebben az időszakban is titkosak. De nem az összes adat tekintetében, csak az emberek biztonságára kell koncentrálni. Ez egy dolog, de hogy azt például nem tudjuk, hogy az adófizetők pénzéből mennyi fog erre elmenni például. Nyilván ez a következő időszaknak a kérdése, a pontos tervezés kérdése, amikor látni fogjuk azt, hogy mennyibe fog kerülni összességében ez az atomerőmű. Az a hitel, amit felveszünk, az ugye egyrészt 3000 milliárd forint, ami valószínűleg pont a duplája lesz. Ugye Finnországban ugyanezt történt. Ma azt tudjuk, és azt tervezzük, hogy ez 3000 milliárd lesz, és nem a duplája. Most még pontosan természetesen nem lehet tudni, amikor egy tervezés időszakában van bármilyen létesítmény, legyen ez egy autópálya, legyen ez egy ház, vagy egy családi ház, vagy egy lakásfelújítás. A pontos tervezés mondja meg azt, hogy mi mennyibe kerül. Ezek a szerződések nemzetbiztonsági okokból titkosak. Hát csak ugye az a helyzet, hogy Európában, ahol épült atomerőmű, azok magáncégek csinálták, itt viszont a magyar adófizetők pénzéről van szó. Finnországban is állami garanciával épül ebben a pillanatban. Magáncég. Az, hogy a magáncég vagy központilag építik, az egyébként a nemzetbiztonsági kérdéseket nem érintik. Tehát akkor lényegében sose fogjuk megtudni, ezt mondja? Mi a kérdés, hogy mit? Hát ez a kérdés, hogy mit? Például, hogy pontosan mennyibe kerül. Ha pontosan mennyibe kerül, azt szerintem arra nem vonatkozik a Mennyi titkosítás. megy a Ezt megtárgyalt egy illetékes bizottság, és abban a bizottságban ugye ellenzéki képviselők is vannak, akik be tudnak tekinteni ebbe a megállapodásban. És akik ellenzik is, hogy 30 évet titkosítsák. Tehát így van, igen, de egyébként az ilyen típusú szerződéseket, amelyik ilyen érzékeny területekkel kapcsolatos, azt gondolom, hogy nagyon sok helyen szokták titkosítani a világban. A hatályos jogszabályok irányadóak a titkosításra. Igen, de azt a jogszabályt önök hozták, az információs törvényt. Hát nézze, nyilvánvalóan ez egy nagy mértékű tranzakció. A biztonsági kérdések megkövetelik azt, hogy bizonyos adatok titkosak legyenek. Igen, de itt üzleti adatokról van szó, nem technológiai adatokról, üzleti adatokról is. De én úgy ítélem meg, hogy a biztonságot ez szolgálja, tehát egy tranzakciónak, egy ekkora mértékű tranzakciónak a biztonságát garantálnia kell. Miért akarják 30 évre titkosítani a paksi Nem szerződést? tudom megmondani. Olyat tessék megkérdezni, aki ért hozzá. De ön meg fogja szavazni? Nem tudom. De önnek kell Nincs szavazni. kialakult álláspont még. De akkor hogy fog szavazni? Holnap lesz a szavazás. Az, hogy majd lesz frakcióülésünk. És ott megmondják, hogy hogyan kell szavazni? Nem, ott meg fogjuk vitatni. És elég lesz ilyen rövid idő, hiszen holnap lesz a szavazás, hogy Nagyon szépen kérem, hagyjon békén, jó? Itt fontos kérdésről De van szó. nem fontos kérdés, mert nem tudok válaszolni. Ön szerint most mennyire oké az átláthatóság? Itt most 10-12 milliárd eurós nagyságrendekről lehet hallani, illetőleg arról, hogy egy nagyon kedvező 4%-ot nem elérő kamatlábról van szó. Azt gondolom, hogy ezt az oroszok tartani tudják, ami persze egy nagyon komoly kérdés, hogy tudják-e ezt a ajánlatot tartani, akkor ez Magyarország számára egy bombaüzlet.